Nőgyűlölő, fasiszta, transzfób, vagy a nyugati világ egyik legbefolyásosabb gondolkodója. Jordan Peterson gyűlölik, vagy szeretik. De hogyan lett a Torontói Egyetem professzorából kultúrharcos ikon? Peterson akkor lett világhírű, amikor egyetemén nyilvánosan szembe ment egy új kanadai törvénnyel, amely előírta, hogy a nemi identitászavarban szenvedő fiúkat néha lányoknak, a lányokat pedig fiúknak kell hívni. Azóta több kérdéskörben is leiskolázta az őt sarokba szorítani akarókat. Legyen szó a férfi-női egyenlőtlenségek hamis logikájáról. I'm just trying to work that out. I mean, ha, gotcha. You have got me. I'm trying to work that through in my head. A transz mozgalomról. Peterson, do you have any comments on the Nazi presence at your protest? The presence of Nazis and white supremacists assaulting people at your protest. Do you have any comment on that? Yeah, I don't like Nazis. Vagy éppen a klímaváltozásról. Well, what's the solution? What are we going to do? Switch to wind and solar? Well, good luck with that. Just try it and see what happens. We can't store the power. Germany tried it. They produced more carbon dioxide than they did when they started because they had to turn on their coal-fired plants again. That wasn't a very good plan. Well, we don't want nuclear. It's like, okay. Nem csoda, hogy utóbbi két könyve a világot meghódító bestseller lett. A 12 szabály az élethez című több mint 5 millió példányban kelt el. De az ő története valójában másról szól. Arról, hogy a nyugati egyetemeket domináló baloldali akadémikusok bűnbaknak kiáltották ki a férfiakat, különösen a fehéreket. Az új baloldali osztályharcos ideológia szerint ők felelősek a nők és a kisebbségek elnyomásáért, szenvedéseiért. A valóság más képet mutat. Pont, hogy sok fiatal férfinak céltalan az élete, már házasodni sem akarnak, vagy képtelenek bármilyen elköteleződésre. A klinikai pszichológusként is praktizáló Petersont megdöbbentette, hogy nagy előadótermeket tud megtölteni olyan útkeresőkkel, akik rendbe akarják tenni az életüket és az örökértékek iránt érdeklődnek. Felfedezte a közösségi médiát, és sok milliós nézettségével a YouTube egyik óriásává vált. A problémákat árnyaltan mutatja be, előadásaiban a vallásból, a filozófiából vagy éppen a görög mitológiából eredő válaszait klinikai pszichológiában szerzett tapasztalataival ötvözi. És ami a legfontosabb, irányt mutat és válaszol azoknak, akik hozzáfordulnak olyan kérdésekkel, amelyekkel sok esetben egy egész generáció küzd. Peterson előadásaiban egyrészt arról beszél, hogy a káosz akkor üti fel a fejét egy ember életében, ha céltalan. Ugyanez okozza a 21. század mentális pandémiáját, a kiégett boldogtalanságot. Ezzel szemben áll a rend, amire építhetjük értelmes és célokkal teli életünket. Másrészt a professzor szerint az élet tele van szenvedéssel, amelyet a mai ember egyszerűen ignorál vagy menekül előle, ahelyett, hogy megtanulná kezelni vagy megküzdene vele. A nyugati civilizációban erre az ijesztő valóságra sokáig a kereszténység szolgált magyarázattal, de a modern ember azt hiszi, már túllépett Istenen. Ez vezetett korábban a totalitárius ideológiákhoz, és ez fűti a mai társadalom mérnökösködő, progresszív mozgalmakat is. Abszurd módon Peterson azzal is botrányt keltett, hogy nyilvánosan kritizálta azokat, akik máig éltetik a kommunizmust. Sorry, tried that, didn't work. We got 100 million corpses to prove it, and that's plenty for me. And if it's not enough for you, well then you should do some serious thinking either about your historical knowledge or about your moral character. Jordan Peterson népszerűségének titka annyi, hogy őszintén és világosan beszél fontos dolgokról egy balrahúzó, politikai korrektséggel átitatott világban. Sokat elmélkedett a szenvedésről, és hamarosan ő is megtapasztalta azt. Átvészelte az ellene indított média hadjáratot, de egy súlyos autoimmun betegség miatt kialakult gyógyszerfüggőséget csak nagy nehézségek árán hevert ki. Aztán karrierje fontos fordulatot vett. 2022-ben elhatározta, hogy lemond professzori posztjáról. Azért döntött így, mert az egyetemeken bevezették a sokszínűség, az inkluzivitás és az egyenlőség kvótáit. Ez abszurd, származás és társadalmi háttéralapú diszkriminációt eredményezett. A teljesítményük mérése helyett egyes tehetséges diákjai esélytelenné váltak megkapni kutatói pozíciókat, pusztán azért, mert például heteroszexuális férfiak. Az így előnyökhöz jutott színesbőrűek pedig sokszor már nem kiválóságuk alapján kerülnek be a rendszerbe. Ez a logika szerinte pont azt töli meg, amiről az egyetemi világnak szólnia kéne. Bár már minden fronton megpróbálták eltörölni, eddig még senkinek sem sikerült. Jordan Peterson népszerűbb, mint valaha. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.